Hello, szia, üdvözöllek! Ma egy nagyon-nagyon finom, egyszerű, puha csörögefánk receptet hoztam. Nagyon egyszerű az elkészítése, vágjunk is bele. A csörögefánk hozzávalói 250 g búzafinomliszt, 6 g sütőpor, ez egy fél csomag, 150 g 20%-os tejföl, laktózmentes tejföllel is működik, 2 evőkanál, azaz 30 g porcukor, fél evőkanál rumaroma, a rumaromát elhagyhatod, 3 m-es tojássárgája, és 70 g vaj, vagy margarin, én margarint használok, és egy csipet só. A lisztet beleteszem egy tálba, beleteszem a sütőport, a sót. Jaj! Beleteszem a sót. Ezt így elkeverem. Beleteszem a tejfölt. Belekaparjuk, mert minden cseppért kár. Így van. Nem muszáj 20%-os tejfölt, én azt tettem bele, nyugodtan tegyetek bele 12%-osat, működik azzal is a recept, készítettem már úgy is, és így is. A vajat szobahőmérsékletűnek kell, hogy legyen, mivel én elfelejtettem kivenni a hűtőből, ezért én olyan 15-20 másodpercre rámikróztam, hogy puha legyen. Egyébként el kell mondjam, hogy az én nagymamám nem tett bele se szódabikarbonát, se sütőport, se élesztőt, anélkül készítette. Anyukám ő sütőporral készítette, és én is így készítem, mert így egy picit levegősebb ez a csörögefánk tészta. Belerakom a 3 sárgáját, és beleteszem a porcukrot. És egy fél evőkanál romaromát. Hát úgy nagyjából egy fél, attól függ mennyire szeretjük. És ezt össze fogom dolgozni. Először én kanállal egy picit így összeszoktam kutymákolni nagyjából, és utána szépen belemászok kézzel, és ebből készítek egy jó kis tésztát. Farsangi szezon. Tökéletes, de szezonon kívül is. Eltelt egy kis idő, itt eljátszogattam le, és mindjárt jó is a kis fánktésztánk. Úgyhogy ezt most be fogom tenni egy folpakba, és berakom a hűtőbe egy olyan 20-30 percre. Tehát megkezdünk a folpakkal, akinek nincs tépője, az küzdjön. Jó kis tészta, nem kell túl dolgozni, ez sem, szerintem. És akkor így berakom a hűtőbe pihenni. 20 perc is elég, 20-30 perc. Kivettem a tésztát a hűtőből, eltelt 30, hát szerintem 40 perc is, és akkor ebből fogok most, alálisztezek, és ebből fogok most próbálok egy téglalapot nyújtani. És akkor szépen kinyújtjuk. Jobban szeretem a szilíkon nyújtót, van az is, de most ezt fogtam be. Csak nehéz így nyújtani, hogy a kamera olyan itt áll a nyakamba, de megoldjuk. Szóval nyújtunk belőle egy olyan mondjuk azt, hogy téglalapot. Pár milliméter vastagra, 3-4. Mivel ez sütőporos tészta, nem kell olyan vastagra nyújtani, mint azt a fajtát, amiben nincs sütőpor, mert van olyan variáció, amiben sem sütőpor, sem szódabikarbóna, sem élesztő
nem található. Azokat egy kicsit vastagabbra kell nyújtani, de ez így teljesen jó lesz. Oké. Következő lépés. Megpróbálunk rombuszokat készíteni. Tehát először is megfelezem, és ilyen csíkokat vágok. De akkor sincs semmi baj, ha így vágsz egyenesen, tehát nincs probléma belőle. Egy helyre megy. Így. Ezután pedig átlossam. Eldöntheted, hogy mekkora darabokat szeretnél, én ezt így meghagynám, innen pedig felezném. Nem olyan bonyolult, mint amilyennek tűnik. Tehát lesznek nekem kisebb és nagyobb darabok. Most középre vágunk mindegyikbe egy kis vonalkát. Ezt vághatod késsel, pizzavágóval, derejevágóval, vagy bármivel, amivel szeretnéd. Egy a lényeg, legyen ott egy rés középen. Bocsi, a macskám belevírnyákolt, de semmi baj. Mi van, kis cica? Ezek ilyen kis minik lesznek, bébikék. Kicsi lisztet még ide szórok, nem muszáj. A lényeg az, hogy látod, itt van egy luk. Én úgy szoktam, hogy az egyik végét így átfordítom, a másikat pedig úgy hagyom. Picit így nyújtok rajta a kezemmel, nem nagyon. Van, aki úgy készíti, hogy átdugja az egyik felét, és a másik felét is. Tehát ahány ház, annyi szokás, így. De én egyszerűen ezt a megoldást szeretem. Egyiket átdugom, a másikat úgy hagyom, és így félreteszem. Nagyon jó ez a tészta. Közben már az olajat felraktam melegedni. Tehát látod? Ennyi az egész. És akkor ezzel itt eljátszogatok. Tehát mutatom még egyszer. Kicsit meghúzod, bedugod, és kész. És félreteszed. Nem ördöngösség, de így is hagyhatod. Tehát nem muszáj, így is belerakhatod. Olyat is láttam már, sütettem is. Nem rontott az ízén. Ezt majdnem széttéptem. Tehát mutatom. Igazából nem is rombusz a rombuszom. Így. Utolsó darab, hurrá! Jaj, még van egy, akkor utolsó előtti darab. És süthetjük is. Én bő olajba szoktam sütni. Nézd, majd találtam még ilyen dolgokat. Bő olajba fogom sütni, van, aki zsírba süti, én olajba, és aranybarnára sütöm. Ebben az olajban én már az előbb farsangi fánkot sütöttem. Nem szűrtem le, mert úgyis sütök tovább. Egy tálaljába egy papírtőlőt rakok, és kezdem a sütést. Betesszük az olajba őket. Nőni fognak. Tehát nem rakom tele. Beleteszek még egy bébikét is, és hadd süljön. Néha alálesünk. Nehogy megégjen. Ez a sütőporos változat egy picivel puhább csörögefánkokat eredményez, tehát jobban hajaz a farsangi fánkra, mint az a változat, amiben nincs semmi, se szódabikarbóna, se sütőpor, se élesztő. Tehát ez puhább, számomra finomabb. Én azért ezt a variációt használom. Esetleg nincs itthon sütőporom, akkor készítettem régebben úgy is, hogy egy késhegynyi szódabikarbónát tettem bele sütőpor helyett. Na, még forgattam rajta egy kicsit, és akkor szépen kiszedem őket.
Hát azt hiszem a szomszédaim jól járnak, mert ma sütöttem rendes fánkot is, és mennyi fánkot nem fogunk megenni. Avval együtt. Jól járnak a szomszédok. A második adag már gyorsabban sült, tehát figyeljetek, legyetek résen. Van, aki ezt is barnában szereti, van, aki világosabban. Én meg úgy, ahogy éppen sikerül. Barnában, ha megégetem, világosabban, ha időben megfordítom. Elkészült a fánkunk. Nagyon puha lett, tehát ez nem az a nagyon kemény fajta variáció. Megszorjuk egy kis vaníliás cukros porcukorral, vagy csak porcukorral. Van, aki egyből még így melegen beleforgatja porcukorba, vaníliás porcukorba. Opcionális, mindenki úgy eszi, ahogy szeretné. Mellé egy kis baracklekvár, és kész a finom csörögefánk. Oké, én egy pici porcukorral fogom megszórni, és baracklekvárt fogok mellé kínálni, ajánlani. Nézzétek meg, ez egy ilyen puhább verzió. Nagyon-nagyon jó a tésztája. És finom. Nézzétek, milyen jó. Lekvárral. Megtömjük a férjünk száját vele. Készítsétek el, és írjátok meg, hogy hogy ízlett. Jó étvágyat mindenkinek!